Kiraboltak egy budapesti fitness központot, a tolvajnak mindössze 30 másodpercre volt szüksége, hogy zárás után elvigye a napi bevételt. Feltörte a bejárati ajtót, majd kiürítette az összes kasszát. A riasztó ugyan bekapcsolt, de még mielőtt a biztonsági őr odaért volna, ő már elmenekült. A profi tolvajt 3 biztonsági kamera is felvette, de a rendőrök még nem tudták elkapni. Ezeket a képeket a fitnessterem biztonsági kamerái készítették. A tolvaj néhány erőteljes mozdulattal felfeszíti a bejárati ajtót, és azonnal a pulthoz megy, ahol az összes fiókot átkutatja, és a bennük található készpénzt és más értékeket magához veszi. A pénzt végig a kezében tartja, majd elindul a teremből kifelé. Egy pillanatra megáll az egyik tévé előtt, megpróbálja leemelni, de végül meggondolja magát és elmenekül. A tolvaj alig 30 másodpercig volt csak a teremben. Ebben a Pest-Lőrinci fitness központban történt a rablás. Így volt résnyire nyitva, itt van fölül egy zár, alul egy zár, és akkor ez a 2 nyelv volt tulajdonképpen kívül, ugye az ajtón, és úgy vette észre, hogy nyitva van, itt még látszanak is a feszegetésnek a nyomai alul is és fölül is. A fitnessterem üzletvezetője mutatja a bejárati ajtót. Azt mondja, hogy miután megszólalt a riasztó, a biztonságőr azonnal a teremhez indult. Körbenézett, itt megállt az ajtónál, hogy tulajdonképpen van-e itt valaki, nem látott senkit, elment a terasz felőli részre, a jobb oldalira, a bal oldalira, ott sem látott senkit, és mikor visszafelé jött, akkor már látta, hogy résnyire nyitva van az ajtó, ugye, mert az ajtónak a zára tulajdonképpen nyitva volt. A tulajdonos szerint a betörő jól ismerhette a terepet, és pontosan tudta, hol kell keresnie a pénzt. Azt mondja, még az is elképzelhető, hogy az egyik terembe járó vendég volt a tettes. Megkerülte a pultot, átnézte a fiókokat, először a középsőt, aztán a 2 szélsőt, utána megnézte az oldalsó szekrényeket is, amit talált, azt egyből kivette, borítékokat, egyebeket, váltópénzt, ilyesmit, és amint ebben megvolt, ez körülbelül 15 másodperc volt, egyből el is ment. Van egy széfünk is, de meg se próbálta kinyitni. A riasztó körülbelül 20-30 másodperces késleltetésre van beállítva, így amikor megszólalt, a tolvaj már az utcán volt. Egyelőre nem tudták azonosítani. Nem tudunk tippelni sem, mert teljesen el volt fedve mindene. Egy szürke melegítőbe volt, kapucni végig belehúzva az arcába, fekete kesztyű volt rajta, tehát még a helyszínelők még új lenyomatot sem tudtak találni emiatt. A boltvezető az egyik közösségi oldalon is közzétette a biztonsági kamera felvételeit. Többen jelentkeztek, hogy látták az egyik belváros felé tartó villamoson a férfit, és csak azért emlékeznek rá, mert furcsa volt, hogy a melegben is vastag fekete kesztyűt viselt.